sokáig akarsz fényképezni, Dani! meddig nyomva tartom, addig nyitom valahol. Nem, valójában ott beállítani kell. Fotózhatsz amúgy De egy nagyon. bizonyos, tehát ilyen 2 másodperc. Nekem szabad, Bibi. Mit szabad? Azt mondom, hogy ott előre Dani, ne a piros gombot nyom meg! Robbanni. Az a self-destroy, tudod? Ups. Milyen a ital? Mi az itt? Nem. A kamera kér. Kicsit. Kicsit. Jaj, oké. Egy körbe a kép. És keresd bele egy egyenet. Az a legjobb. Azt imádom. Azt imádom legjobban a sima fröccsütön. Amit nagyon sokadik helyen imádok. Bálint a neve. Ez nagyon ez videó, úgyhogy mosolyogjatok nyugodtan. Real time minden mozdulatot láttunk. Ilyen nagyobb városok, meg az ilyen országrészek is látszódnak, hogy ott baromi sok fény van, de mint Afrikában az ilyen parasztfaluk, azok full sötétek. Meg ilyen sivatagban, és nagyon jól látszik, hogy baromi üres. Visszajöttek a lányok is fröccsözni. El kell fotózni, vagy tudod.